Hogyha én hazamennék, lefeküdnék az ágyamba, és beszarnék. És ott feküdnék a szaromba. Jó? El tudod képzelni? Fogadjunk, hogy egy héten belül, hogyha ezt folytatom, oda is pisálok. Akkor kórházba fognak vinni, és 1, 2, 3, 4, 5 pszichiáter alá fogja írni, hogy a diagnózisom szkizofrénia. Ilyen könnyű szkizofrénia. Te is megteheted, hogyha egy karriert akarsz, mint egy szkizofréniás, így is elkezdheted. De van más módszer is. Ez az egyik leggyorsabb módszer. Mindenki lehet szkizofréniás. Mindenkit ugyanolyannak akarunk lenni, mint mi vagyunk. És a pszichiátria még inkább, mint bármelyik más ága az orvostudománynak, inkább hasonlít az inkvizícióra. A Malleus Maleficarum, a boszorkányok kalapácsa, az arra volt jó, hogy amikor 2 szerzetes járta a tájakat, akkor, és valakit megvádoltak avval, hogy boszorkány volt, akkor úgy felnézhették, megnézhették a kódexben, hogy azokat a dolgokat, amit ez a nő művel, az beleesik-e azokba a kategóriákba, amik benne vannak a Malleus Maleficarumba. És hogyha benne voltak, akkor boszorkány volt, hanem nem. Na most, amit most a DSM, most már 4. kiadás, a DSM az a Diagnostic Statistical Manual, az egy ilyen kódex, ami a világ minden pszichiáterének van. Akár Indiában, akár Dél-Amerikában, akár New Yorkban, akár Budapesten. Amiben le van írva, hogyha a pszichiáter találkozik veled, és te túl keveset beszélsz, vagy túl gyorsan beszélsz, vagy túl piszkos vagy túl tiszta vagy túl lassan mozgol, vagy túl gyorsan mozgol, akkor abból diagnozálni lehet, hogy mi a bajod. Szerintem abszolút semmi különbség nincs a középkori Malleus Maleficarum és a DSM-4 között. Hogyha én most éppen halucinálok, és látok egy nagy sárkányt körülöttünk itten, azért sem akarom, hogy valaki bezárjon, vagy orvosságot adjon nekem. Az egyetlen dolog, ami szerintem érdekes, hogy bárhonnan tudom azt, amit tudok, és bármi az élményem, az az én dolgom, de hogy mit fogok tenni, a cselekedeteim, az fontos. Az a közösségnek az érdekelhet titeket. Tehát szerintem az nagyon fontos, hogy nekem szabadon kell érezzem magam, hogy olyan élményeim lehetnek, amit akarok. Hogyha én angyalokat látok, akkor nem akarom, hogy valaki azt mondja nekem, hogy én hülye vagyok, vagy ezoterikus vagyok, vagy misztikus vagyok. Ha én angyalokat látok, akkor azt ne vegye el tőlem senki. De hogyha pofonütlek, mert egy angyal azt mondta nekem, hogy pofonüsselek, az már egész más dolog. Ott ne legyen anarchia. Az orvostudomány úgy olyan kapzsiak, mert hogyha elolvassátok a történelmi dolgokat, hogy
hogy hogyan került a szülés az orvosok keze alá. Vagy hogyan kerültek az őrültek az orvosok keze alá. Nem mindig voltak. Az orvosok kabzsian azt mondták, hogy hát ez a miénk. Azt hiszem, hogy 14. Lajos, Louis XIV, a francia király volt az első, aki akarta a gyerekét látni kijönni a feleségéből. Csak úgy gondolta, én szeretném látni a gyerekemnek ott akarok lenni a reptéren, amikor megérkezik. És akkor, hát amit a király mond, annak meg kell lennie. Úgyhogy ez volt az első nő, akit lefektettek a hátára. Azért egy ilyen asztalra, hogy egy függöny mögül ő úgy kukucskálhasson, és nézzen a lába közé, hogy lássa, hogy jön ki a gyereke. Addig a pillanatig soha nő háton fekve nem szült gyereket. Valamilyen oknál fogva, és ez nagyon furcsa, hogy mi ilyen hülyék vagyunk, hogy attól fogva, mint egy olyan divat, ez lett a divat. És a nők átadták a felelősséget, ők tudták jobban, hogy hogy mi az, hogy gravity, a gravitáció segít. Hogyha az ember fekszik a hátán, akkor a gravitáció nem segít. De hogyha Google, vagy hogyha áll, akkor nagyon sokkal könnyebb a gyereknek kijönni, mint hogyha a hátán fekszik. De valahogy az orvosoknak olyan tekintélyük van, hogy hát mit tud a nő, aki éppen gyereket szül? Az orvos egyetemre járt, ugye? Hát akkor ő biztos jobban tudja, hogy ezt hogy kell csinálni, és ha beledöglik az ember is, akkor is úgy kell csinálni, hogy az orvos mondja. Mert félünk, mert attól félünk, hogyha azt mondjuk, hát én nem így akarom csinálni, tehát hogyha szabadon akarom csinálni, akkor ott hagy. Rettenetes, hogyha az ember nem tudja, hogy hol fog aludni. Tehát menedéket adni valakinek, az nagy segítség. A másik dolog, amit tudunk egymásnak adni, az egy szempont, egy másik szempont, amivel ki lehet bogozni azt, amit ilyen misztifikációnak hívunk. Hogyha te nem tudod pontosan, hogy mi történik veled, vagy ki csinál mit neked, vagy te mit csinálsz valakivel, pontosan mit, akkor egy másik a beszélgetés során segíteni tud neked kibogozni, hogy tulajdonképpen mi is történik veled, hogy ne legyen egy olyan misztérium. Ez nagy segítség lehet. A harmadik pedig az, hogy mi tudjuk egymást bátorítani. Ezen kívül szerintem semmi más nem tudunk egymásnak nyújtani. Szabadoknak muszáj lennünk, akárhogy is küzdünk ez ellen. Na most ez azt jelenti, hogy bármit, bárki mond nekem, nagyon jó, én odafigyelek, én mindenre odafigyelek, és azt mondom, hát lehet. Hogyha én nekem úgy egy ilyen tradícióba kellene sorolni magam, akkor azt mondanám, hogy én szkeptikus vagyok, mint megint a görögök, volt egy olyan iskola, a szkepticizmus. Az azt jelenti, hogy mindig azt kérdezem, hogyha valaki nekem olyan biztos hangon azt mondja, hát ez így van, akkor én azt mondom, biztos? És ugyanazt várom el attól, amit én mondok, mert Wittgenstein például azt mondta, hogy
a biztosság az csak az ember hangjában van, más nincs. Tehát még a saját élményeimet sem tudom, hogy pontosan hogy interpretáljam. Abba vagyok biztos, hogy ez volt az élményem. De hogy az mit jelent, abban már nem vagyok biztos. Olyan paciensem van, aki sokat panaszkodik. Akkor azt mondom neki, hogy menjen el egy kis házikóba valahol, ahol mondjuk 10 kilométer körzetben más ember nincs, ne vigyen magával semmit, mint rádiót, vagy televíziót, vagy könyvet. Szóval 10-12 napra legyen önmagával. Írhat, énekelhet, sétálhat, csinálhat, amit akar, de legyen önmagával, és vigyen magával valamit, amivel megölheti magát. Vagy egy pisztolyt, vagy mérget, vagy valamit, vagy kést, vagy zsilettpengét, amit akar, és határozza el, hogyha az élet tényleg olyan rossz, akkor ne jöjjön vissza, ölje meg magát ott. De ha visszajön, akkor ne panaszkodjék többé. Mert ez a lényege annak, van egy ilyen öngyilkosság előtti és öngyilkosság utáni karakter, aki még soha nem gondolt arra, valóban nem gondolt arra, hogy megölheti magát, azok az emberek, akik mindig panaszkodnak. Aki már rájött arra, hogy megölheti magát, bármikor, amikor akar, akkor megölheti magát, annak nincs miről panaszkodnia. Azok panaszkodnak, akik azt hiszik, hogy valahogy a Föld az egy olyan börtön, ami elítélték, hogy most itt kell életfogytiglan börtönbe maradni, és nincs kiút. Szerintem annyira rászoktunk arra, hogy az akaratunkra szükségünk van, és hogy akarat nélkül semmi nincs, hogy nagyon akaratosak vagyunk, és az életben a legszebb, és a legédesebb, és a legjobb dolgok éppen akkor történnek, amikor nem akarunk semmit. De nem merünk nem akarni semmit. Nem merjük elhinni, hogy nem azért, például, hogy én nem azért vagyok itt, és nem azért élek, és nem azért vagyok itt, mert én olyan okos vagyok, és mert én olyan ügyes vagyok, mert én olyan hős vagyok, hanem azért, mert valami él engem, valami bennem van, ami jön keresztül rajtam, és az nem én vagyok, hanem valami sokkal nagyobb, sokkal több, sokkal érdekesebb és értékesebb, mint én valaha lennék. Ha az ember erre valóban rájön, akkor az megvédi az embert nagyon sok félelemtől. De addig, amíg erre az ember rájön, rettenetesen fél tőle. Tehát, hogyha az ember rájön arra, hogy lehet elengedni magát, és nem hal meg, hogy én nem azért élek, mert én egy olyan okos fiú vagyok, hanem annak ellenére élek, hogy milyen okos fiú vagyok, akkor nem kell annyira harcolni. Akkor talán mondjuk egy nő tudna szülni minden komplikáció nélkül, mert tudná, hogy neki éppen semmit sem kell csinálni, az élet csinálja. És nem kell mindenféle orvos a halálhoz, mert az élet csinálja a halált is.